ismerős dallamokkal, filmzenékkel is szórakoztatta a közönséget Siklóson a Harkány Big Band. Most ünnepelte ugyanis városá alapításának 45. évfordulóját a település. A háromnapos ingyenes rendezvényre a helyieket, a környékbelieket és a turistákat is várták a szervezők. Egy nagyon komoly háromnapos programmal szerettük volna megünnepelni a város és a hatásunk 45. évfordulóját. A 77. április első napján avanzsált Siklós városra, és nagyon sokat beszélgettünk itt, hogy hogyan tegyük össze a programot. Két fő vezérelvünk volt. Az egyik, hogy a képviselőtestület döntéséhez, illetve a protokoláris részekhez kapcsolódó döntéseink, kitüntető díjak átadása és egyéb rendezvények tudjanak lezajlódni a város napján, a város születésnapján. Ezzel kezdtünk egyébként csütörtökön 31-én. Ez volt az első olyan metódus a Siklósi Vár lovak termében, ami talán megadta az egész rendezvény sorozatnak az alaphangulatát és a nívóját. Aztán ezután természetesen az volt a célunk, másodlagos cél, hogy a siklósiak is nagyon jól érezzék és magukénak érezzék ezt a rendezvénysorozatot, ezért közel hoztuk hozzájuk ezt a kvázi fesztivál hangulatot, és a belvárost lezárva fölépítettük a színpadot, és összetettünk egy olyan programsorozatot, ami betöltötte gyakorlatilag a csütörtök estét, a pénteket és a szombatot is. Az első napon már kihívásokkal néztek szembe a szervezők, de a borongós idő sem tántorította el a közönséget a szórakozástól. Egy picit megtréfált minket az időjárás, és a fő fellépünk előtt, a huligánsz előtt kaptunk egy kis csapadékmennyiséget. Ettől függetlenül nagyon jó volt a hangulat, hála Istennek sokan kitartottak egészen éjszakáig, úgyhogy meg tudtuk tartani a tegnapi napot is. A mai napon pedig elkezdtük délután 4 órától a programjainkat. Nagyon örülök, hogy megtiszteltek minket a horvát barátaink. Testvértelepülésünkről, Dojni Mihály Lácról eljöttek hozzánk, és drága horvát konzul úr is megtisztelt minket, természetesen kiegészülve a horvát nemzetiségi önkormányzatunk vezetésével, és az ő tiszteletükre is, meg hát horvát barátaink sugallatára a horvát gazda együttessel indult most el éppen a mai napnak a hangulatkeltése, aztán ezt követően a Ferinek nem mindegy lép a színpadra, és a mai nap sztár vendége a Bagosi lesz. Hála Istennek úgy néz ki, hogy jó az időjárás, úgyhogy egy nagyon jó hangulatú estének nézünk elébe. A hagyományteremtő városnapi rendezvényen emellett kézműves vásár és gasztró utca is várta a vendégeket, de a gyerekektől az idősebbekig mindenki találhatott kedvező programelemet a három nap során. Úgy látom, hogy mindenki nagyon jól érzi magát. Ez volt a célunk, hogy együtt ünnepeljük meg a város születésnapját. Hál' Istennek nagyon sok siklósi, nagyon sok határon túli, és nagyon sok, azt kell mondjam, hogy megyén túli érkezett hozzánk, mert látjuk a szálláshely foglalásokból, hogy egész messziről is jöttek, és 2-3 napra terveztek velünk, úgyhogy örülünk neki.